A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Most a mai beszélgetésünknek van egy előzménye, mégpedig azért, mert hogy az Aranybulla művészeti napokon volt szerencsém találkozni egy varázslatos hölgyel, egy olyan borászhölgyel, aki felkeltette az érdeklődésemet, hiszen már ott kiderült, hogy fantasztikus minőségű borokkal kóstoltatta az Aranybulla művészeti napok résztvevőit, és ezért aztán meginvitáltam, hiszen kiderült, hogy a pázmándi borászok egyik legelsője, ha úgy tetszik. Vendégem tehát Borostyán Kovács Tamara, csokolom a kezét. Köszönöm szépen, hogy itt lehet. Örülök, hogy itt van velünk. Én azt hiszem, hogy ez egy olyan életút az öné, ami példa arra, hogy hogyan lehet, ha úgy tetszik, a semmiből egy új másik világot teremteni. Mert természetesen vannak előzményei is, de azért egy kicsit menjünk vissza az időben, hiszen Pázmánd etyekbudai borvidék, és családjával ott élt, illetve hát azért már volt előzménye is a történetnek, ha csak azt tesszük, hogy az a jelenlegi, hogy az ők nagymama kékfrankos ültetvényén jelenleg most már egy új gazdaság alakult ki. De kezdjük az elején. Szállodaiparban dolgozott, és akkor jött egyik pillanatról másikra, mint a derült égből a villámcsapás, ez a történet? Hát így azt mondanám, hogy folyamatosan a kirakós darabjai az évek során kerültek egymás mellé. 2007-ben kezdődött egy etyeki fesztivál látogatással igazándiból a bor iránt való érdeklődésem, illetve volt előttem a családban egy szép borászat építésének a példája, amit első kézből végigkövethettem, és ezáltal először a hobbi borkóstolásból, a hobbi fesztivál járás egy-egy bortanfolyamnak az elvégzése után kezdett komolyra fordulni a dolog. Igazándiból a turizmus, vendéglátás, szállodaipar, illetve a vendéglátás része mindig közel állt a szívemhez. Többféle munkahelyen, többféle munkakörben kipróbáltam magam, és a bor az fokozatosan gyűrűzött be az életembe. Hogy az elején is elhangzott, a Pázmándon a családoknak, mindenkinek volt pici kis háztáji szőlője, így az én szüleimnek is, tehát kisgyerekkoromból van ilyen emlékem, van ilyen tapasztalatom, hogy megyünk, és az egyszerűbb munkákat már kisiskolás koromban is be tudtam állni, és azt végeztem. És hát én azt gondoltam, hogy a szállodaiparban fogom majd megtalálni a számításomat, én rendezvényszervezőként dolgoztam, értékesítőként korábban. De aztán az évek során ugye érkeztek a gyerekek, ugye a nők karrierútjába ez mindig egy-egy csomópont, egy-egy változás, amikor érkeznek a gyermekek. Akkor vett mindkét gyermekemnél fordulatot az én életem és a karrierem, akkor történtek a váltások. Ugye Nagy Gábort említi számtalanszor, kiváló pázmándi borász, hogy ő az indítatást ő adta meg, ugyanakkor ehhez nagyon nagy elhatározás kellett. Hiszen gondoljunk bele, ahogy imént említette, a szállodaiparban egy meghatározó teljesítményt kívánó és szakmai felkészültséget kívánó munkaköre volt. Igen. És akkor egyik pillanatról a másikra, ha úgy tetszik, lett boros lány, mert ez a jelző szerkezet egyébként nagyszerű, és azt hiszem, hogy ez egy nagy elhatározás volt. Mit gondolt a családja? Nagyon-nagyon szerencsés vagyok, mert egy támogató családi háttér van mögöttem a mai napig, egyébként akár egy szüretről, vagy akár egy elvégzendő munkáról van szó. Szerintem amikor az én férjem mondjuk látta, hogy mi való inkább nekem, ő is inkább abban segített, hogy merre induljak tovább. A szállodaipar ugye
az akkori munkaköröm nem feltétlenül egyeztethető össze egy kisgyermekes anyukának az életmódjával, ez ugye okozott nehézséget, és emiatt váltottam a bornagykereskedelemre egy pár évig, pár éves tapasztalatom van onnan is, tehát kis vendéglátás, borkereskedelem, és ugye ezek mind-mind hozzájárultak ahhoz, hogy most a vállalkozásomban ezeket a megszerzett tapasztalatokat kamatoztathassam, de mindez nem jött volna létre anélkül, hogy ezt nem egyedül kellett véghez vinnem, hanem ahogyha én borkóstolót tartok, vagy rendezvényre megyek, a nagyszülők, a szüleim és a férjem szülei segítenek abban, hogy tudom azt, hogy a gyerekek jó helyen vannak, és nekem a feladatra kell csak koncentrálnom. Ez hatalmas megnyugvás és hatalmas segítség. Ez egy kerek természetesen. Így van. Hogy jött a szommelier képzés? Hiszen ez az úthoz hozzátartozik szerves része, hiszen a boroslány jelzőszerkezet is ebből fakad. Így van. Mert hogy ez egy nagyon fontos, én azt mondom, hogy több mint munka, hivatás. Igen. Ez több mint tíz éve indult, borkóstolókat is több mint tíz éve tartok. Az első gyerkőc születése után végeztem el, amíg otthon töltött idő során egy éves szommelier képzést. Előtte is érdekelt a gasztronómia, nagyon szeretek szakácskönyveket olvasni, nagyon szeretek az ételbor harmóniájával foglalkozni. És a borkóstolóimon is egyébként a kulturált és a mértékletes felelősségteljes borfogyasztást szoktam hangsúlyozni, és a bornak és az ételnek a szépségét, és amit együtt tudnak nyújtani, ezt kutatom egyébként most is. És mindent lehetett megtanulni ezen a képzésen? Ugye a borkészítés alapjaitól kezdve magát a borstílusokat, nemzetközi és hazai borvidékek ismeretét, nemzetközi ismert boroknak a fő jellemzőit, és később a második fél évben pedig élesben, tehát ételek mellé kóstoltuk és harmonizáltuk a borokat, tehát olyan gyakorlatok voltak, olyan gyakorlati órák, foglalkozások, melyek során ételsorok mellé párosítottuk a borokat, és ebben is tudtam rutint szerezni. Később ezt a szállodai munkám során, mikor már a szállodában egy fél állásban szomeliéként, tehát a céges vacsoráknak, vagy akár egy gála vacsorának az ételbor párosítását is már utána végeztem a gyakorlatban is. Innét folytatjuk, de azért hadd kérdezzek közbe, hol tart ma Magyarországon a kulturált borfogyasztás? Tehát van múltja, kétségtelen, hiszen abszolút fantasztikus boros nemzet vagyunk, ha így úgy van tetszik, meg annyi egészen kivételes borvidékkel, de általában a köznapi ember számára mit jelent a bor? Változott-e a helyzet az elmúlt időszakban? Szűkül a borfogyasztók, sajnos csökken a borfogyasztás. Világszinten is egyébként a borfogyasztó réteg, illetve az egyfőre eső évente elfogyasztott bor mennyiség száma. Nyílik ugye az olló, ugye nyilván a fine dining és a felső kategóriában ez a mai napig, tehát van egy szűk réteg, illetve főként ugye Budapestre koncentrálódva, ahol az ételborpárosítás és a nemzetközi, illetve a külföldi vendégek felé is, tehát világszintű ételbor párosítás, az a Michelin csillagra gondolok itt a felső kategóriás helyekre. Szerintem világszintű a mi tudásunk, és fantasztikus borokat tudunk mutatni. Muszáj szerintem a fiatalokat megszólítani. A fiatal rétegnek nagyon sok lehetősége van, akár a koktélok, a szénsavas, csillogó-villogó italoknak, a alkoholtartalmú italokkal való ismerkedés. A bor itt is szorul vissza. Én azt gondolom, hogy edukációval és a fiataloknak a bevonásával, a nyitottság lehetőségének a megteremtésével tudunk tenni. Egy példát tudok mondani, kollégáimmal, említett Nagy Gábor kollégámmal és a Pázmándi apró kertek borászával, Schubert Ádámmal, a helyi fiatalok számára boros képzést, egy hobbi boros képzést indítottunk a tavalyi évben, nagyjából 6-8 alkalommal, hogy kicsit a borfogyasztás, borkóstolás alapjaira, a borhoz közelebb hozva őket,
ezen a pár alkalmon keresztül, illetve a mi boraink megismertetésével egy kicsit közelebb hozzuk őket a borokhoz, és talán így a helyi rendezvényeken így jönnek hozzánk, kísérnek minket, és az eseményeinkre is jönnek. Tehát ez nem titkolt célunk, hogy akár már helyi szinten is elkezdjük azt, hogy a fiatalokat egy kicsit a boros rendezvények és a borok felé visszafordítani. Tehát ez egy kivételesen jó út, azt gondolom én, és van jövőképe is. Tehát most azért menjünk vissza, 2014, a Boroslány elindul a maga útján, rendezvények és mindenhol, de azt gondolom, hogy a tovább lépés az eleve elrendelés volt, ugye, hogy borászként is megmérettetik. Mi volt az első pillanat, amikor azt eldöntötte, hogy igenis lesz szőlő ismét, és hogy fogott hozzá? Ugye a Boroslány maga a vállalkozás, a házhoz menő borkóstoló szolgáltatás, ez 2021. június, és szintén akkor a borkereskedelemből úgy döntöttem, hogy akkor az egyéni vállalkozás felé veszem az irányt. Már a családban mondták többször akár az idősebbek, apósom például, hogy hát ugye mindenki idősebb korosztály, hát átvehetné mondjuk olyan fiatal a család ültetvényeit, akit érdekel a bor. Tehát ez volt az első, egy pár évvel ezelőtt, ami elültette a bogarat a fülembe, hogy jó, hát itt a lehetőség, tehát itt a föld terület, ezzel lehetne valamit kezdeni. De akkor ugye még más, tehát alkalmazottként még ez úgy nem került előtérbe. Aztán amikor már a Boroslány elindult 2021-ben, akkor már folyamatban volt az első területünknek a megvásárlása, amire a pincét építettük utána. És igen, ez a 2021-es év volt a vízválasztó, amikor azt mondtam, hogy akkor igazándiból leültünk a férjemmel, és megnéztük a rendelkezésünkre álló lehetőségeket, miből mit tudunk, nyilván kellett ehhez azért egy tőke is, ami a családunknak nyilván a rendelkezésére állt. Nyilván megterveztük azt, hogy ezt milyen lépésekben, milyen ütemben tudjuk megvalósítani, és a cél az volt, hogy a saját üzletemmel, a saját vállalkozásommal az alkalmazotti létnek a megélhetési forrását ki tudjam majd váltani egy pár év ütemnek a lezajlása után. Azt gondolom, hogy jó irányba haladunk most, bár ez még mindig az út eleje, hisz maga a pince tavaly szeptember 1-én kapott üzemengedélyt, tehát az első hivatalosan forgalomba lévő boraim most kerültek, idén tavasszal kerültek forgalomba. Tehát ez nagy döntés volt, annál is inkább, hiszen a szommelié munka az kapcsolódási pont nyilvánvaló. Igen. A szőlő termeléshez, a borkészítéshez. Ugyanakkor jószerűvel teljesen más, hiszen ott van a szőlő a birtokon, és Igen. Azt el kell dönteni, hogy milyen szőlőt, mikor, tehát rengeteg munka van a szőlővel. Ugye az én nagypapám mondta mindig, de azt hiszem, hogy mindenki nagypapája ezt mondta, hogy a szőlő azt szereti, ha mindig vannak benne. Igen. Én igyekszem úgy beosztani a napjaimat is, hogy valamennyi essen a szőlőre, de valóban egyébként a szomelié munka, az előzetes több pár éves tapasztalat nagy segítség volt abban, egyáltalán a fajta választásban, illetve abban, hogy a majdani borászként milyen stílusban szeretnék borokat készíteni. Tehát a nemzetközi és a hazai borstílus ismeret, az nekem nagyon nagy segítség volt abban, hogy most borászként döntéseket tudjak hozni, ami nyilván a technológia, a szőlőművelés, az nekem is még egy tanulási folyamat, ehhez majd a technológiai tudásom és a tapasztalat fog jönni pár éven belül, hát igen, pár év múlva. Kell kapálni. Persze, kell, ezeket minden egyedül végzem. Igen. És tovább. Volt egy év, amikor a kollégákhoz jártam, pázmendi kollégákhoz, pincébe, szőlőbe, velük együtt mentem és tanultam, de a fajta választás és maga az elképzelés az már ott volt a fejemben, hogy én majd mit szeretnék. Igen, olvastam, hogy a pázmendi borászok azért összetartóak, tehát egy igazi közösséget alkotnak. Igen. Ugye volt ez az összetartozás jegyében született könnyűvér
Fantázió nevű kékfrankos alapú bor. Azt hiszem, hogy ez is megerősítést jelent mindnyájuknak. Egyébként egy olyan közösségben, és itt most nyilvánvaló, hogy nyilván szüksége van egy hölgynek, függetlenül attól, hogy milyen társai, illetve segítői vannak, tehát a nehéz fizikai munka, mert azért ez fizikai munka. Tehát ezt, ehhez hozzá kell szokni. Meg kellett küzdeni az első időszakban ezzel? Igen. A fizikai munkához azt gondolom hozzá lehet szokni, és igen, a női létnek mondjuk van egy olyan, van egy fizikai határa, tehát mondjuk az én kezemben is mennyi, tehát nagyon egyszerű dolog, mekkora erő van a kezemben, mondjuk egy csavart, vagy egy bilincset meg tudok-e úgy húzni a pincébe, mint mondjuk akár egy férfi. Viszont hál' Istennek erre is mindig van akire számíthatok. És nyilván az is, hogy nőként az embert komolyan vegyék, tehát hogy szakmailag is. Ezen végig kell menni, de szerencsére nekem csak pozitív, javarészt pozitív tapasztalataim voltak. Ugye az első időszakban az etyekbudai borvidékről beszéltünk, nyilván ezt a pázmándi kötődést, illetve ezt a csapatot kellett megerősíteni, de utána nyilván a szomelié tevékenységét folytatva egyre többen megismerték ezt a szűk közösséget, és ha úgy tetszik, kinyílt a világ. Igen, ugye a velencei tavon boros hajótúrákat is szervezünk, ahol az ide látogató turistáknak meg tudjuk mutatni azt, hogy a velencei tavi bor és a pázmándi bor milyen sokszínű és milyen kincseket rejt ez a vidék, és nagyon jók a visszajelzések, és igyekszem abban ahhoz hozzájárulni, hogy kedvet kapjanak az ide látogatók ahhoz, hogy kóstolják meg a mi borainkat, és látogassák meg a borászokat. És ugye emellett még ugye a harmadik lába a vállalkozásomnak egy saját bor volt Pázmándon, ami 2022. szeptemberében nyitott, tehát ebben a hónapban lesz 2 éves a bolt, ahol lehetőség van ezeket a borokat akár egy privát borkóstolóba előre foglalt időpont keretében megkóstolni, illetve előre meghirdetett boros estek is vannak, ami akár nemzetközi kitekintés, vagy akár pezsgő, vagy akár a helyi boroknak, hogyha újdonság van, akkor a bemutatása. Ezek általában péntek esténként szoktak a téli időszakban lenni, és illetve elérhetőek egy közvetlenül gyorsan a polcról a pázmándi borászok egész teljes szortimentje, és jó pár velencei tavi kollégának is a borai. Tehát igyekszem így rendelkezésre állni minden tekintetben. Ezt én úgy hívom, hogy borügyelet. Borügyelet, és igen. Akkor beszéljünk, ha már borügyelet, akkor a blogról. Hiszen fantasztikusan ér. Ugye a Web Wine Writing verseny győztesét köszönhetjük önben egyik oldalról, és hát a Vince magazin állandó szerzője. Tehát egy online cikkekben azt hiszem, hogy azokat a tapasztalatokat, amelyeket összegyűjtött, az bizony, tehát méltóságot ad ennek az egész történetnek. Honnét jött a gondolat, hogy a tapasztalatait leírja, illetve hozzátegye azokat a szakmai érveit a borászathoz, amelyek fontosak? Én azt gondolom, hogy a Vincében csak egy cikkem jelent meg, ezt ennyiben helyesbíteném. Ez is egy cikkíró verseny volt egy champagne utazásról. Azt gondolom, hogy én igyekszem a cikkeimben, illetve a blog bejegyzéseimben is, azt gondolom, hogy fontos az, hogy a mindennapi borfogyasztók számára közérthetően nem túl szakmailag, tehát nem igen, ez egyszerűen, közérthetően, tömören beszámolni egy-egy eseményről, egy-egy borkóstolóról, kicsit kedvet hozva ahhoz, hogy esetleg, tehát hogy nem túl misztifikálni azt, hogy ez egy külön zárt világ esetleg, ez a boros világ, mert sokszor van úgy, hogy a hétköznapi borfogyasztó azt érezheti, hogy ez valami misztikum lengi körül ezt a boros világot. Szerintem az is olyan is kell, és az is kell, hogy közérthetően, egyszerűen és közönségbarát módon szólítsuk meg a bor kedvelőket. Azt mondják, hogy igen, a végén, hogy ez nem is olyan nem is fogalmaznék, hogy ördögtől való, de nem olyan bonyolult, hanem lényegében mindig oda lyukadunk ki, hogy egy adott bor elnyerte a tetszésünket, kérünk-e egy pohárral belőle, vagy vásárolnánk-e belőle még egy palackkal.
Úgyhogy én a cikkeimben, bejegyzéseimben igyekszem az egyszerűségre és a közérthetőségre törekedni. Nekem nagyon-nagyon sok jó szakember van az országban, aki nálam sokkal jobban tud mondjuk edukálni, vagy a cikkeivel tájékoztatni. Nekem inkább az a célom, hogy a közérthetőséget, illetve a bor közelebb hozását. Ugye az én kicsi borkóstoló helyemnek is ez a célja, hogy közelebb hozzam a bort az itt élőkhöz, a hozzám látogatókhoz, egyfajta kultúrmisszióként. Így van, tehát ez valóban kultúrmisszió a Boroslány Bortéka is. Hogyan tovább? Hiszen nyilván a fejlődési lehetőség, ha nem is végtelenek, de azért, ha valaki elhivatott és komoly szakember, akkor vannak elképzelései a jövőről. Igen, szeretnék jó borokat és jó pezsgőket készíteni, mert egyébként pezsgők is készülnek a pincémben. Ezerjó és Chardonnay Method Traditionnel pezsgők. Szeretnék jó borokat, tehát technológiailag tiszta, és szeretnék örömet okozni a boraimmal. Még tervben van egy pici befogadó képességű borterasz kialakítása a pincénél, hogy ott is tudjam kínálni a borokat. Viszont szeretném most már azt, hogy ugye ez az elmúlt 3 év nagyon intenzív volt, nagyon sok minden történt. Egy kicsit szeretnék egyensúlyt találni az egyes életterületek között, és szeretnék egy kis harmóniát, igen, ebben ennek a működtetésében egy kis harmóniát, és egy kicsit ennek a gyümölcsét élvezni. Most ez a cél. Történjék így, boldogságot kívánok, olyan időjárást, ami kedvez a szőlőbirtokoknak, hiszen még talán a szület előtt vagyunk. Hát lassan a végén. Lassan ugye a végén, ez extrém már? Az évünk. Tehát nagyon. Tehát furcsa év volt, igen, ez ebben az értelemben. Igen, időjárás szempontjából is, és a borok belső analitikáját, tehát a borok, készülő mustok, borok analitikáját tekintve is furcsa, új kihívás. Rendben. Mindenkinek. Nincs kétségem felőle, hogy ezt a kihívást is sikerrel legyőzi, ahogy tetszik, és teljesíti mindazt, ami egy olyan jövőképet nyújt, ami azt hiszem az egész családot, illetve a Pázmándia boros közösséget, illetve az Etyek-Budai borvidéket is megerősíti. Köszönöm szépen, hogy megtisztelt. Köszönöm szépen a lehetőséget. Kedves nézőink, az Agrárinfót látták, Borostyán Kovács Tamara volt a vendégem, pázmándi borász, aki nagyon sokat tette azért szomeliéként és borászként is, hogy az Etyek-Budai borvidék borai, pázmándi borok is nagy figyelmet kapjanak. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, minden jót mindnyájuknak, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.